Palotás Gábor játékát hallottuk, Kocskurizme Gábor a palotása, és most felkérem Magyarország kassai főkonzulát, Szesztai Ádámot, hogy tartsa meg ünnepi beszédét. A teraz žiadam pána generálneho konzula Ádáma Szesztaiho, aby predniesol svoj prejav. Tisztelettel és szeretettel köszöntöm az ünneplő felső komárnokiakat és az ünneplésre ideérkezett kecskemétieket. Pozdravujem s radosťou a s úctou tu prítomných občanov Vyšného Komárniku a taktiež prišlých občanov Kecskemétu. És köszönetet mondok mindazoknak, akiknek köszönhetően itt lehetek, polgármesterasszonynak, főmuzeológus asszonynak, elnök úrnak a hagyományőrző közösségéből, kedves Zoli barátomnak. Lehet, hogy valakit kihagytam a felsorolásból, de mindenképpen mindnyájuknak, hölgyeim és uraim. Chcem poďakovať každému, kto prispel tejto slávnosti a vďaka ktorej sa tu môžem byť aj tu. Pani starostke Vyšného Komárnika, pani Sejkejovej z Kečkemétu, moju priateľovi Zoltánovi, pánovi Tamášovi Pištírovi a všetkým ostatným, ak by som podľa niekoho vynechal, srdečne zdravím. Azért vagyok nagyon hálás, hogy itt lehetek, mert úgy érzem, hogy napjainkban nagy aktualitása és fontos missziója van annak, hogyha 100 évvel ezelőtti eseményekre emlékezünk. Preto som tu rád, pretože si myslím, že to, čo sa stalo pred 100 rokmi, má aj pre nás, dnešných ľudí, nejakú odozvu. Annak is, amikor a borzalmakra, az emberi szenvedésekre emlékezünk, meg annak is, amikor a bajban megnyilvánuló szolidaritást, az egymásra utaltságot, az összefogás példáit idézzük fel. Takisto, keď spomíname na tie strašné udalosti, ktoré sa vtedy odohrali, ale aj na tú solidaritu, ktorá nás spája odvtedy. A borzalmakra azért kell emlékezni, mert a mai világ is teli van feszültségekkel, teli van már kirobbant vagy a kirobbanás határán álló konfliktusokkal. Na strašné veci musíme spomínať aj preto, pretože aj náš dnešný svet je plný napätia a plný konfliktov. Emlékeztetni kell éppen ezért, hogy hová vezet az erőszak, és ennek tükrében kell megfogalmazni a béke üzenetét. Práve preto musíme spomínať na tieto veci, aby sme si uvedomili, kde vedie násilie a ako sa mu vyhnúť. Ilyen békeüzenetet hordoz az is, amikor Felső Komárnok 100 évvel ezelőtti elpusztítására emlékezünk, és ezzel kimondjuk azt, hitvallást teszünk amellett, hogy soha többé háború. A to, čo sa vtedy stalo, pomohli obnoviť občania Kecskemétu a tento odkaz je vlastne ten, že nikdy viac vojny. Ugyanakkor azt is tudni kell, hogy a béke nem pusztán fegyvernyugvást jelent. Musíme vedieť avšak aj to, že mier neznamená len keď nerinčia zbrane. A béke egymás megértése, szeretet, összetartozás mutat, és az ebből eredő szolidaritás. Mier znamená to, keď je solidarita, láska, porozumenie. Mindenki, aki ezeket gyakorolja, az a béke követe. Háborúban és fegyvernyugvás idején egyaránt. Každý, kto sa drží týchto znešených myšlienok, je vlastne poslancom mieru a tým si ho musíme usúdiť. Felső Komárnok újjáépítése a kecskemétiek adományaiból az első világháború idején szintén ilyen béke üzenetet, ilyen szolidaritás üzenetet hordozott magával. Ten dar občanov Kecskemétu, ktorí pomohli znovu vybudovať Vyšný Komárnik, je tiež takýmto mierovým poslaním. És az, amikor erre emlékezünk ma, az is ilyen békeüzenet. A takisto aj naša spomienka je tiež takýmto mierovým odkazom. Mert az egymással való szolidaritás az mindig a békéről szól. Lebo solidarita medzi ľuďmi vždycky hovorí o mieri. 100 évvel ezelőtt a falu újjáépítésekor nagyon világosan megmutatkozott, hogy mennyi minden kötötte össze az alföldi Kecskemétet és a Kárpátokban fekvő Felső Komárnokot. Táto pomoc, táto solidarita nám pripomína
že čo všetko spájalo jedno mesto z Dolnej Zemi s obcov, ktorá bola v Karpatoch. A je. Összekötötte a közös fenyegetettség tudat. Spájala ich tá vec, že mohli sa cítiť ohrození. A kecskemétiek érezték, hogy a Kárpátokban fekvő falu után, hogyha tovább folytatódik a háború, tovább nyomul előre az orosz hadsereg, akkor előbb-utóbb az alföldi települések köztük Kecskemét következett volna. Občania Kecskemétu museli cítiť, že keby vojna pokračovala, tak ruské vojska by mohli vtrhnúť až k ním a takisto ich osud by mohol byť rovnaký, ako bol osud Vyšného Komárnika. Úgyhogy érezték, hogy a felső komárnokiak őértük is hoztak áldozatot, amikor a falujuk elpusztult. A zrejme precítili, že Vyšný Komárnok doniesol obetu aj za nich. Eleinket összekötötte akkor a közös haza is. Našich predkov vtedy spoločná vlast spájala takisto. A történelmi Magyarországon a rutének, szlovákok és magyarok sorsa teljesen közös volt. V historickom Uhorsku bol osud Slovákov, Rusinov a Maďarov totožný. Ugyanaz a haza pusztult vagy épült, Felső Komárnokban épp úgy, mint Kecskeméten. Tá istá vlast bola obnovovaná alebo zničená či vo Vyšnom Komárniku alebo Kecskeméte. Ma két országban élünk, de mégis vannak olyan közös élményeink, amelyek valamilyen módon egy közös hazát teremtenek. Sice žijeme v dvoch rôznych krajinách, ale predsa máme styčné body, ktoré nás spájajú. Ezt éltem meg most a templomban, hiszen a tisztelendő atya, ennek a lelki közösségnek a vezetője, akit bocsánat, hogy nem köszöntöttem külön a legelején, elmondta, hogy Krisztus összeköt minket. Aj to, čo odznelo v kostole, a musím sa ospravedlniť pánovi farárovi, že som ho hneď medzi prvými nepozdravil, práve ten odkaz, že Kristus nás má rád, nás spája. Ami azt jelenti, hogy Isten országa tulajdonképpen egy olyan közös haza, amelyik itt van jelen mi közöttünk, és ez is összeköt a mai világban. To znamená, že Božie kráľovstvo nás taktiež spája do jednej spoločnej vlasti a je to realita dnešných dní. Jó volt ennek a közös mennyei hazának a jegyében együtt lenni a templomban. Preto bolo veľmi dobré v mene tohto Božieho kráľovstva byť spolu v kostole. És összekötötte eleinket az emberi mi volt is, a másik szenvedésének az átérzése. A spájala nás aj ľudskosť, lebo sme vedeli precítiť, keď druhý má problémy. Ennek is megvannak a mai összefüggései. Talán emlékeznek, amikor 10 évvel ezelőtt egy szlovák katonai repülőgép lezuhant Magyarországon, Hejce térségében. Micsoda szolidaritással mozdult meg Hejce község az áldozatok emlékének a megörökítéséért. A takisto spomíname aj na smutnú udalosť pred 10 rokov, keď pri obci Hejce sa zrútilo slovenské vojenské lietadlo a ukázalo sa, ako občania Hejce sú solidárni so Slovákmi a s tými príbuznými, ktorí tieto ťažké chvíle museli prežívať. Így lett a tragédia helye, a magyarok és szlovákok, Magyarország és Szlovákia közötti szolidaritásnak egy szimbóluma. A miesto tragédia sa takto stalo symbolom solidarity medzi Slovenskom a Maďarskom, medzi Slovákmi a Maďarmi. Mint ahogy ezekből a példákból is látható, nagyon sok minden van, ami a múltban összekötött, és aminek valahol a kisugárzása máig is elér. Z týchto príkladov môžeme vidieť, že v minulosti mali sme mnoho styčných bodov, ktoré ešte aj dodneska majú svoj význam a svoj odkaz. Ma talán ami a legfontosabb, ami összeköt minket, az az, hogy hozzá vagyunk kötve az Európai Unióhoz. Najdôležitejšie je snáď spomedzi týchto styčných bodov je to, že nás spája spoločná Európska únia. Éppen ezért, ha az Unió jó irányban halad, akkor mindnyájan erősek lehetünk, és jó irányban haladhatunk vele, de ha törékeny és rossz irányban halad, akkor mindnyájan bizonytalanságban vagyunk. Keď táto únia pôjde po dobrej ceste, tak môžeme byť silní a môžeme si byť istí. Keď nepôjde dobrou cestou, tak všetci stratíme určité veci. Magyarország és Szlovákia népeinek a sorsa nagyon nagy mértékben függ attól, hogy össze tudunk-e fogni azért, hogy az Európai Unió jó irányba haladjon. Ľud Slovenska a Maďarska a ich ďalší život závisí od toho, kam bude smerovať Európska únia.
ezért is fontos az összefogásunk. Bizonyos értelemben az Európai Unió is az a szélesebb közös haza, amelyikkel egyáltalán nem mindegy számunkra, hogy mi történik. Preto musíme sa spojiť. Aj tá širšia naša vlast, Európska únia, je vlastne našou spoločnou vlastou, kde musíme pracovať. A másik nagyon fontos dolog, ami összeköt a napjainkban, azok a helyi kihívások, amelyekkel szembe kell néznünk. Ďalšie veci, ktoré nás spájajú, sú tie problémy, s ktorými sa musíme všetci každý deň stretnúť a nejak ich riešiť. Az, hogy az emberek munkát, megélhetést keresnek, és ha nem találnak, akkor elvándorolnak. Ľudia musia nájsť prácu, musia nájsť svoj život, lebo ináč odídu. És ha elvándorolnak, akkor gazdátlanul hagynak kulturális értékeket maguk mögött. A keď odídu, tak zanechávajú za sebou sami kultúrne hodnoty, ktoré tak sa stajú nadnivo, sa môžu dostať, môžu zničiť. És a közös kihívások mellett összeköt minket a közös kiút is. A okrem týchto vecí nás spája aj spoločná cesta, ktorú by sme mali tieto riešiť. Átvitt értelemben is az út, a kiút összeköt minket, de a gyakorlatban is az út víziója összeköt minket. Tak v prenesenom význame, ako aj v konkrétnom význame. Hiszen éppen a napokban jelentette be Orbán Viktor miniszterelnök úr, hogy 3 év múlva megépül a Miskolcot Varsával összekötő autópálya. Veď práve prednedávnom ministerský predseda Maďarska Viktor Orbán prehlásil, že cesta medzi Miskolcom a stráda, teda medzi Miskolcom a Košicami bude postavená. De ez az autópálya nem csak a két várost köti össze, hanem az egész magyar autópálya hálózatot, az egész szlovák úthálózatot. Ale táto cesta nebude spájať len dve mestá, ale vlastne celú cestnú sieť Maďarska, celú cestnú sieť Slovenska. És amikor tovább épül majd Lengyelország felé, akkor pont itt Felső-Komárnoknál fog átkelni a Kárpátokon. A keď bude postavená ďalej do Poľska, tak práve vedľa Vyšného Komárnika pôjde do severnej krajiny. A mai megemlékezés arra emlékeztet, vagy arra hívja fel a figyelmet, hogy az autópálya az nem csak száguldozó autókról szól. A táto spomienka nám nepripomína len to, že cesta je na to, aby tadiaľ vozidlá lietali. A kecskemétiek nagyon jól tudják, hogy ha jól ki lehet használni egy autópályát, akkor az mennyit tud rendíteni egy környék fejlődésén. Občania Kecskemétu vedia veľmi dobre, že keď majú dobré cesty, ako môže ten región pozdvihnúť takáto vec. Épp ezért az autópálya lehetőséget teremt arra, hogy a lelkeinket és a munkánkat is összekössük, azért, hogy megmaradjunk, azért, hogy otthon, a szülőföldünkön tudjunk érvényesülni és meg tudjuk őrizni kulturális értékeinket. Takáto cesta teda slúži aj k tomu, aby sme si vedeli svoje kulturálne hodnoty zveladiť, aby sme mohli doma byť, aby sme mohli doma žiť. Ezért szoktam azt mondani, legutóbb a Felső Vízközi Ruszin Fesztiválon jutott ez eszembe, hogy a magyar-szlovák együttműködés, vagy a magyar-szlovák-lengyel együttműködés, a visegrádi együttműködés bizonyos értelemben a ruténföldért is van. Preto som hovoril naposledy na zjazde Rusínov, že vlastne toto spojenie nás a tá cestná sieť a solidarita vlastne je aj solidaritou voči tej oblasti, kde žijú Rusíni. Bizonyos értelemben úgy is mondhatnám, hogy a visegrádi együttműködés sikeressége azon mérhető le, hogy a szlovákiai rutén közösség mennyire tud belé kapaszkodni, biztosítva, hogy akik elmentek a szülőföldjükről, azok hazajöjjenek, és a Kárpátok ezen szakaszának rutén kultúrája további évszázadokra fennmaradjon. Preto zvyknem hovoriť tak, že vlastne všetko to, čo som spomínal, slúži aj preto, aby Rusíni mohli zostať tam, kde sa narodili, aby mohli žiť úspechom vo svojom rodnom kraji. No tehát a nagy közös feladat az, hogy a múlt emlékeire építve hogyan tudunk összefogni annak érdekében, hogy jól használjuk ki a jövőben rejlő lehetőségeket. Práve táto minulosť, ktorá nás spája, má slúžiť k tomu, aby sme aj v budúcnosti vedeli tieto možnosti využiť. Jól kihasználni azt, hogy hamarosan össze fognak kötni az utak, a fizikai út és a kiút a problémák. Teda aby nás spájala
nielen tá fyzická cesta, ale aj tá cesta, ktorá nás potom vedie aj symbolicky vpred. Ezért úgy látom, hogy a mögöttünk egyelőre fátyollal eltatolt emléktáblának a felavatása az nem csak egy szép szimbólum, hanem egy stratégiai lehetőséget is kifejez. Tá tabula, ktorá ešte je zahalená, neznamená len pripomienku minulosti, ale symbolicky nám pripomína aj možnú budúcnosť. Olyan kapcsolat ez, amely, ha jól építünk rá, erősítheti mindkét település, mindkét környék jólétét. Ak správne využijeme túto možnosť, tak obidve tá mesto a obec, aj jej regióny sa budú vyvíjať, budú sa rozvíjať. Ez a kapcsolat csökkentheti itt, ezen a vidéken is az elvándorlást, és hozzájárulhat a kulturális értékek megőrzéséhez. Toto spojenie môže priniesť aj tomuto regiónu, aby ľudia neodchádzali, aby našli vo svojom rodisku svoje možnosti a aby aj sa zveľaďovali ďalej. A jövő tehát az ajtón kopogtat, és rajtunk múlik, hogy beengedjük-e. Budúcnosť nám teda klope na dvere a od nás záleží, či otvoríme dvere. Ennek a beengedésnek része az, hogy most itt vagyunk. A či vpustíme, to súvisí aj to, čo sa teraz tu koná. És ha ezt az összefogást annak a jegyében, amit polgármester asszony mondott, tudjuk folytatni, Ak to vieme tak urobiť, ako pani starostka povedala pred chvíľou, úgy, ahogy ezt eleink is tették 100 éve, ako to robili aj naši predkovia pred 100 rokmi, tehát ha össze tudunk fogni, akkor a közös jövőnk a gazdagodás, a felemelkedés, a megmaradás. ak to vieme využiť a vieme sa spojiť, tak naša budúcnosť bude zveľaďovanie, bohatnutie a mier.